Kedves Zita, ez még megvan. Rendben, vásárolok, másrészt a fizetését EMS Express szállítással bonyolítom le borítékban, amint megkapja a pénzt, holnap küldöm a TNTT házhoz, hogy vegye át, ha elérhető. Vagyis a pénzt EMS-en küldöm készpénzben, és miután megkaptad a pénzt, a szerviz gondoskodik a csomag otthoni átvételéről az én költségemen. A szállítás költséget én állom. A borítéknak biztosítási költsége van, amit fizetni kell, de ezen a ponton ne aggódjon, ezt hozzáadom a kezdeti összeghez. Ha egyetért, hagyja nekem a következő adatokat: vezetéknév, keresztnév, teljes cím, cégár, e-mail cím. A pénzért ne aggódj, a futár odaadja a pénzed és viszi a csomagot, ez a szolgáltatás nagyon hiteles és megbízható, minden rendben lesz. Itt valami nem stimmel. Mindig nagyon figyelmesen olvasd el a kapott SMS-t vagy e-mailt, és a nyelvtanilag helytelen, hibás megfogalmazás legyen gyanús. Termék eladásakor ne fizess előre, válaszd az utánvétes lehetőséget, és ne add meg ismeretleneknek az adataidat. Amikor eladsz, neked kell pénzt kapni, nem te fizetsz. Ne kockáztass!